Szevasztok, Dab vagyok. És jöttünk egy olyannal, hogy Pesti Prosti Mónika Show. Vele megbeszélni, Nézzük. hogy én többet szeretnék, mint barátság, de nekem, ha ez nem megy, akkor nekem az is jó lenne, ha ott folytatnánk, ahol abban maradt ez a barátság közöttünk. Megkérdezzük tőle, az lesz a legegyszerűbb, és hát reméljük, hogy változott, és most éppen szabad a szíve. Mikor? Mi a Köszönöm férfi? szépen, Nikol, hogy eljöttél. Szívesen. Elmondja neked a Zsolt, hogy pontosan miért is van itt. Azt mondja, ismeritek egymást, barátság is volt közöttetek, sőt egy picit több is. Elmondja, miért jött. Nézd, rám légy szíves, szia. Azért jöttem el, hogy megkérjelek arra, hogy a kapcsolatunkat egy picit fordítsuk komolyabbra. Figyelj, de az az igazság, tehát én ezt nem szeretném most. De miért? Hát nem is tudom, mert az az igazság, hogy nem szeretem a pártkapcsolatokat. A mi személyiségünk azért kicsit másabbak, mint a heterók, és szerintem nem azért, én nem szeretek kapcsolatban lenni senkivel. De miért? Hát azért, mert én szeretek szingli lenni, illetve, hát most nem is tudom. Meg végül is nem tudom. Az az oka, hogy akkor nem fekesz le bárkivel, akivel kedvet támad, hiszen egy párkapcsolatban ugye az ember hűséges, vagy annak kéne legyen. Például igen, hát ez egyértelmű. Meg hát ugye én ilyen kis kalandos ember vagyok. Szeretem a kalandokat, tehát férfiről férfira mászni, és Szóval ez fiú és buzi. ez véget Vagy csak hát- Mónika. Olyan foglalkozást űzöl, Ja. tehát a testedet árulod, Nikol, és azért gondolod, hogy ezt egy... Egyértelmű vagyok. Mások is élnek úgy, hogy ezt a foglalkozást űzik, de van mellette pár. Természetesen, hát én őt úgy elfogadom, mint egy barát, ez egyértelmű, de én nekem ugye ez a szakmám, ez a hivatásom, erre születtem, hogy Erre születtél? persze én prostituált vagyok Mónika 8. kerületben, és azért mondom, hogy tehát én ebből élek. Nekem ez az életem. Tudod, Mónika, az az igazság, ezzel a stílussal engem nem fogad el senki. Igen. Hát, igen. Mi az, ami Zsoltban neked nem jön be? Nem tetszik ő neked? Vagy amikor együtt voltatok, akkor nem Figyelj, volt jó? Mónika, nem is az, hogy nem tetszik nekem, tehát ugye elfogadom, Nem mint tetszik férfi ember, nekem. de tehát, ami volt, az volt. Én már őre csak úgy tekintek, mint egy barát esetleg, vagy máshogy már nem tudok rá. Zsolt? De akkor legalább próbáljuk azt a kapcsolatot, ami régen volt. Figyelj, szexuálisan nem érintkezhetünk, anyukám. Ezt ne haragudj, de nem tehetek. Azért ő mégiscsak a testét árulja. Hát milyen érzés lenne neked úgy hazamenni hozzá esténként, hogy tudod, hogy napközben esetleg több más férfival volt kapcsolata? Hát az igen rossz lenne, de régen nem ilyen volt ő. Akkor még nem volt prostituált? Nem az, hogy nem volt prostituált, hanem maga ez az egész stílusa nem ilyen volt régen. Ja, hogy nem volt lányruhában? Meg hosszú Hát legalább haja? én most látom először őt. Mondjad, Nikol? Azért ne haragudj, ez már komolyan mondom, azért kritikán alulja. Azért én mindig is ilyen voltam, gyerekek. Hát azért ne hazudtoljuk meg önmagunkat. Ne felejtsük el, honnan jöttünk. Annyira nem. Cukorok. Azért annyira nem voltál ilyen. Mi az, amivel leginkább megütköztél most a Nikol külsején? Hát ez az egész így, ahogy van. Tudom, nem jó a csizmám. Minden, ahogy így most van. A paróka? Vagy a melltartó? Minden. Nő vagyok. Egy érett nő. Érett? De lányruhába vagy, az egy dolog, de attól te még fiú vagy, Nikol, nem? Persze, hogy férfi vagyok, tehát azon belül el kell, hogy mondjam, hogy férfi vagyok. Néha beszoktam öltözni női ruhába, mert hogy hát ugye lakáson dolgozok, transvestitaképpen, és azért be kell öltözni a Mónika. Meg Szoktam férfi hangom férfiak, beszél, tehát de férfi szart. cuccba is, Azt mondtad nekünk, Nikol, hogy egyik nagy álmod, hogy tényleg nő legyél. Mindennel, ami ahhoz kell. És nőként lehessél együtt férfival, ne fiúként. Mert most fiúként vagy együtt, csak női ruhában. Az nem nagy különbség.
Igaz, végül is szezész. Meg ilyen lányos hangja. Majd tudod, majd kiforja magát. Jó, Zsolti, most mi legyen? Tehát azt mondja Nikol, hogy nem lehet szorosabb kapcsolatotok. Azt mondtad az előbb, hogy a barátsággal is beéred, de hát azért nyilván fájni fog a szíved, hogy erről a partiról nem maradtál. Igen. Igen. Szóval? Hát remélem találok egy másikat. Fiút vagy lányt. Fáj De most ez nagyon neked, Zsolt? elhangzottaktól Nem, az, fiút. hogy fáj, rosszul esik. Szerintem ez is Na van de hát akkor. igazság szerint a Nikol nem árult zsákba macskát. Elmondta neked a múltkor is, hogy nem akar tőled semmi komolyat. Tehát erre lehetett számítani. Végül is igen, csak azért egy próbát megért. Azért mindent leszámítva nem túl boldog a te életed, igaz, Nikol? Hát természetesen, hogy nem túl boldog, de azért... Mitől nem túl boldog? A családod igazából nem nagyon van, ugye? Édesanyám, édesapám ugye elhagytak engemet valójában kiskorom óta. Bedobtak az aciba. Aztán utána meg voltam hát egy ilyen kis intézetben is, Mónika. De hát most nem tudok mit csinálni, érted? Még a nevelőszülő is ivott, ugye, akihez kitettek téged, és megint Igen, vissza igen. az intézetbe. Igen, ivott. Hát Szerettél volna találkozni a nővéreddel, Igen, igen. nem sikerült, aki egyébként hasonló foglalkozást űz, mint te. Igazából ez nem túl boldogító. Hát nem túl boldog. Az kemény. Nem tudsz ezen változtatni sehogy? Sajnos nem, Mónika. Én már Sajnos. örök életemre prostituált leszek, pesti prosti. Na jó, még jó, hogy vidáman fogod fel, mert alapvetően az azért Persze. elég szomorú. Köszönöm, hogy eljöttek. Rövid szünet után egy fél... Hát azért ez kemény. Azt a... Na mindegy. Szevasztok.